Szevasztok, én Endora vagyok, és ez egy újabb gameplay az Ace the Game, The Horror Game-ről. Ott a szem. Na, akkor, play. Ja, loading! Na, loading! Ja, várja, szóval ez így kell menni, nem? Fú, de furi amúgy. Gyere ki! Oké. Miért? Itt van mellettem Toxic Killer is egyébként, aki... Sziasztok! Itt utasít engem, hogy merrefelé menjek, amúgy mert ő már ismeri a játékot. Ez egy szörnyű nagy game amúgy, várja. Kulcs kell a picsába. Akkor hol szerezzek én itt kulcsot? Hol? Hol van szem? Itt van. Pohár, hogy mozgott már? Tudja, hogy mindjárt szembe találkozok a szellemmel, de akkor olyat fogok sikítani, hogy... Ott van, ott volt! Mi? Nem, a szellem, azokat szedd fel gyorsan. Szedd fel. Ott volt, ahol előbb voltál, ott. Szem, hol van? Hű, basszak, ez ilyen gyorsan jön! Előbb nem itt voltam? Nem lett volt? Nem hiszem. Hát akkor Oké, szerintem akkor az lesz a leghelyesebb döntés, ha én ide elbújok, és akkor kikapcsolom a lámpát, oké? nem lehet. Jó. Hát a geci, ez itt engem meg fog találni. Hát pislog a lámpa. Ott volt a szellem. Jézus kurva anyád, ez megy lefe. Oh. Oké. Hol lehet itt még elmenni amúgy? Jó, akkor elmegyünk arra. Nem, erre nem. Nem, én nem akarok szembe találni. 10 like és jön a következő. 10 like és lesz következő. Hát amúgy annyit mondok, hogy 10 like és jön a következő videó. Ami következő Ice videó. Mert ugye ebből nem csak egy rész lesz. Jézus kurva anyád, kapcsold már ki azt a kurva zenét. Ne baszogass, hogy itt lesz. Nem merek kimenni az ajtón. Rohadtul félek egyébként, ez a game, ez kurvára ideg ölő, mert akárhol jöhet.
Fosva, mint állat. Azt mondom, hogy valahol nem lenne egy kurva ajtó. B-be! Már megint itt vagyok. De miért kötök ki én mindig egy helyen? Ja, hogy ez a két folyosó össze van kötve? Oké. Megölt. Oké. Akkor még egyet megyünk. Már még belefér az időnkbe. Akkor itt olyan lesz, hogy itt ezt kinyissuk. Nincs. Fuckli, segíts nekem, mert ez itt nagyon meg fog ölni. Errefelé menjünk. Kurva anyád, ez nagyon jön felfele. Hát a Toxic Killer most segíteni fog nekem, hogy merre van. Ez a faszom. Nem itt? De még egyszer, még egyszer. Ráfutás. Hol vagyok? Rán! Kurva. A büdös kurva mekkorára nyitotta a száját, he? Egyébként nem tudom, ki alkotta ezt a kurva játékot, de rohadtul meg vagy jól csinálva, úgyhogy annyit kérnék, hogy a részletek azok, hogy 10 like, még egy videó. Így van, Toxic? Így van. Oké, akkor itt most be vagyunk szarva, mert ez kurva ajtó, az egy kurva kulcske. Ott van, szem. Ezt jön felfele. Na, tudja, hogy itt lesz menjen. Toxic. Na, akarja engem megöletni, oké? Oké, zsákot találtam. Nem, szerintem. Gyerekek, itt van egy rohadt ajtó, amihez kulcs kell, de a faszom ki van, mert ez a buzi kurva megjön utánam. Jaj, jaj már, jaj már! Jaj már, én még ebben az alaksorban nem is voltam egyébként. Én még itt nem is voltam. Te voltál már Toxic ebben az alaksorban? Amúgy én meg körbe-körbe megyek. Run? Még nem jött a run. Jaj, jaj. Jaj, man! Jaj, man, még egy kis... Kurva anyád, egérgeci. Köcs, kint tudtam volna egy vasajtót, figyelted, bazd meg. Itt lesz. Szemcsos. Figyelj, hol látod, hogy lent van? Kurva anyád, ez engem keres a ribanca. Engem keres a ribanca. Ez engem keres, anyú! Ez engem keres. Ne szeress csak engem. Szeress, kurva anyádat akar anyád. Jaj, anyuci. Félek, mert jön a ribanc. Kinézve kérül rád. Jaj, ez már nem jó.